arra ne menjetek tovább. Ó, gyerekek! Szevasztok! Ahogy ígértem, folytatjuk tovább az Euróvelő 6-ot. Dávid és Sanyi társaságával továbbra is. Ciao. Dunát végül is északi oldalról, szóval a felvidéken szépen megyünk tovább. Esztergomnál most nem jövünk át. Vác fele végül is. Reméljük jó buli lesz most is. Fázni nem fogunk. Ciao. 32 fokot mondanak. Tartsatok velünk. Szevasztok! Elég szűkös. Kijövünk szépen az állomásról, a Duna itt is van a túloldalt. Alig vannak így 2024. 6. hó 29-i napon. Na, múltkor a Barátsághídon jöttünk át, amit ott láttok. Nekünk baloldalt. Most végül is a Komárom-Komárnót összekötő hídon jövünk át, és folytatjuk tovább az Euró 6-os útvonalunkat. A híd után lekanyarodtunk jobbra, nem tudjuk igazából még, hogy nagyon merre kell menni. Hova mész? Menjünk a Duna mellett, azzal nagyon nem lőhetünk mellé. Polícia. Jó, hát gondolom itt meg balra, ahogy a főút visz. Rendőr, hogy megállt a stop táblánál, nem? Na szóval végül is a híd után rögtön lekanyarodtunk balra, majd megint balra. Követjük a Dunát, és ahogy láttátok a táblát, szépen rá is tértünk az Euróvelő 6-os kerékpárútra. 6 óra 9 perc van. Teljesen jó időben vagyunk most. Nagyon kis feelinges. Hello. Na. Ezen a kis szép nyugodt helyen a pihenés annyiból állt, hogy Sanyi könnyített magán. Úgyhogy úgy döntöttünk majd később, és egyébként elég érdekes, mert visszafele kanyarodtunk Komárom fele, ott volt egy ilyen kis hajtűkanyar, és ott van egy híd, már sajnos mond betakarja a fa, ott fogunk átmenni, és folytatjuk tovább irányt Budapest fele, vagyis hát pontosan Esztergom fele. Micsoda? Aha, szerintem is. Szerintem is kerültünk, mert eljöttünk arra, aztán visszakanyarodunk erre, úgyhogy ennél biztos, hogy van egy rövidebb út, srácok. Nézd! Várjál! Hogyha ez az Euróvelő 6-os tábla egy kibaszott nyilat formálna, jobban örülnék neki. Na, egy picikét becsapós ez a rész. Lehetett volna Komáromnál egyenesen jönni tovább. Végül is egy ilyen háromszögféleséget így belevittünk a dologba, de a kijelölt útvonal végül is erre halad. Ja. Na gyerekek, rátértünk végre a normális Euróvelő 6-ra, ami úgy is néz ki, mint az Euróvelő 6. Legalábbis a Rajka Komárom közti szakaszhoz hasonlítjuk. Úgyhogy végül is a kis hídon után lekanyarodtunk jobbra. Ott szintén van egy hajtűkanyar, ami visszavezet a Duna mellé. És itt már szépen megy az egyértelmű bicikliút.
Esztergom fele. Itt, ahogy jövünk, vannak ilyen zöld kör alakú, nem tudom minek mondani ezeket. És a kedves nézőket arra kérem, ha valaki tudja, hogy mi lehet ez a gát túloldalán, vagy mi célt funkcionál, akkor írja már meg nekünk, mert nagyon kíváncsiak vagyunk, ezen tanakodunk itt már kemény pár perce. Nem, ja. Az fácán, gyerekek! Sanyi, főzöl levest? Jó kis fácán leves. Csak meg kéne fognunk, ja. Sanyinak hentes szakmája van, mindent is meg tud csinálni. Úgyhogy csak valami vadat kéne elejtenünk. Egyébként nagyon szép. Nem így ez a... Hát hegyvonal, nem hegy, de nagyobb dombocska előttünk. Ja, baszki, megy a felvétel. Azt hittem, leállítottam. Most kicsit bűnözünk. Végül úgy döntöttünk, hogy közel a vízhez eszünk szendvicset, és nem ott hátul, de azért még az árnyékos oldalon, vagyis részen már kezd ereje lenni a napnak. Tényleg meg is nézem, hogy most... Ja, 7 óra 11 perc. Jó kis uszály. Itt még eldönthetjük, hogy hazamegyünk pompolni. Igen. És hol van a hajó, ami járkál? Ja, ott szembe. Ahogy már itt álljon azt tovább. Energiagélhele... Gehalte! Energiagehalte! Energiagél helyett most asszony Pajti csinált nekem egy ilyen kis szeretett szendvicset. Ez a legnagyobb energiagél. Köszönöm, drágám. Ezúton is. Finom. Energiahalte! Energiahalte! Úgy betankultam, mint aki a hétre megy. Csak lájtosba csapattam eddig, de majd Esztergomnál mindenképp tankolni kell egyet. 10 óra után majd elindulnak az emberek. De durva, nem? Ja, ellen kell kormányozni azért, hogy izé... Driftel. Azaz, ja. Most beállítja ezt így kicsit ségbe, és akkor így fog végigjönni. Na, meg volt az első kis pihenőnk. Folytatjuk a túrát. Dunaradványnál járunk. Találkoztunk itt egy úrral, ki itt dolgozik. Nagyon jó fej volt, el lehetett vele beszélgetni. Mondta, hogy körülbelül egy éve nyitott meg ez a pompátkelősdi. Szóval hétköznap, hétvégén is járkál óránként, de hétvégén sűrűbben is fél óránként, hogyha igény van rá. Fura, hogy a töltésről le kellett jönni, nem?
Erre? Erre. Ja, igen. Itt jobbra le. Ah, de jó. Na gyerekek, 37 kilométernél járunk, nettó 1 óra 53 perc tekerési idővel. Az időnk fél 9. Hát igen, időbe el kellett volna indítani a Stravát. Úgyhogy ja, az idő már kezd melegedni azért. De még viszonylag elviselhető, azért egy trikó atlétára váltás azért az sokat segít a dolgon. Ja. A gyerekek, sajnos most ilyen kis murvásra tért át a dolog. Előbb megálltunk tanakodni, hogy merre menjünk. De mire arra eltekerünk, hogy kimenjünk betonútra, elméletileg ez se sokkal hosszabb szakasz. Úgyhogy, ja, persze nyilván Montival itt semmi gond nincsen. Vagy mondjuk egy gravellal. Közeledünk az esztergomi hídhoz. De valószínűleg, ahogy az elején is mondtam, tovább fogunk menni majd Esztergomnál. Szóval nem kanyarodunk le Budára, hanem a pesti oldalon fogunk haladni az Eurovelo 6-on. Egyébként mindkettő, ha jól láttam a térképen, de javítsatok ki, ha nem így van, hivatalosan is Eurovelo 6-os útvonalként volt jelölve. Legalábbis abban az applikációban, ahol én néztem. Szép hegyeket hagytunk el. Na, tovább megyünk egyenesen erre a kis szakaszra már. Hát ez valahol benéztük az utat. De hát kint volt az Eurovelo 6-os tábla is. De már lassan 5 kilométerre jövünk ezen a salakos szaron. Hát gyerekek, ez brutál szar. Hát, jaj, Csika, vigyázz! Nagyon jól egy kerítéshez értünk, le van zárva az út. Tűző nap, úgyhogy úgy néz ki, mehetünk vissza a salakoson. Pár kilométert. Úgyhogy ja, majd megosztom pontosan, hogy merre kéne menni, merre erre ne gyertek. A gyerekek, nem tudom mennyire, hát majd fel lehet ismerni, hogyha valaki erre jön. Arra ne menjetek tovább, mert az kibaszott nagy zsákutca. Nagyon beszívtuk így 35 fokba. És visszajöttünk erre, elméletileg, hogyha itt lemegyünk, akkor ki tudunk menni oda a fákhoz, az autóútra. De ez itt brutál. Nagyon remélem, hogy ez az útszakasz most már jól lesz, hogy kijussunk végre innen. És legalább végre az út jobb lett. De 57 kilométernél járunk, 46 kilométernél kezdődött ez a salakos baszakodás, idézőjelbe. Ez szörnyű, időbe is, energiába is, mindenhogy. Ez brutál. Elborulj. Nézd, ott van a kibaszott, mármint ott van az Eurovelo 6-os út. Akkor szerintem egy ideig jól jöttünk a murváson. Csak ott, ahol mondtam, hogy arra nem szabad tovább menni, arra tényleg nem szabad tovább menni. Na jól van. Ez az út meg már egyenesen visz be Párkányba. Na usgyi! Hú!
Farum fele! Ó, gyerekek! Ez ez tetszett? Na előbb, ahogy láttátok, a betonon jöttünk, arról jössz, akkor ne erre kanyarodjatok le, hanem balra. És ez az út visz ki az útra, ami átvisz a folyó, autóútra, ami átvisz a folyó fölött. Szóval, hogyha a főúton jövünk Helenvába, akkor jobbra írta a tábla, le kell kanyarodni egy ilyen étterem után. Igazából arról fel tudjátok majd ismerni. Most sok bicó volt ott, nem tudtam lencse végre kapni, mert elég jó tempóba voltunk. Dávid megint madárnak képzeli magát, bár az is. Elkaptam! Milyen szép szőlőbirtok van ott fent. Hoppá! Hopp! Már megint mi van? Arra kéne mennünk tovább. Én nem megyek Salakosra. Az biztos. Sanyi, te ötleted volt ezen az oldalon jönni. Mi a terved? Mindjárt megnézzük. Ja. Na a lényeg, hogy ott jöttünk, megkerültük ezt a kis búzamezőt, belevittünk egy eskanyart, és megyünk vissza. Annyi a lényeg, hogy kicsit megint eltévedtünk, mert nem kellett volna elmennünk arra, hanem egyenesen végül is tovább. Ott a határ. Igen, visszatértek a lerakott köves utak. Lényegében a kocsmánál, ha egyenesen jöttünk volna tovább, vagy kocsma, vagy az a kis vendéglő, nem megyünk le jobbra, amerre a tábla mutatta, akkor nem visszük bele most ezt az eskanyar, de... Vagy hurok, ja. Úgyhogy igen. Kéne egy harmadik kész, hogy tudjak váltani. Vác 6-os. Vác fele megyünk. Igen, erre van Vác.
Szóval, hogy a rajkai szakaszhoz képest sokkal változatosabb ez az egész, és nem is figyelem azt, hogy mennyit jöttünk. Egyébként én is így vagyok vele. Abszolút ám van. A Rajkánál gyakorlatilag 5 kilométerenként azt osztjuk, hogy mennyit tettünk már meg, mert 40-50 kilométeren keresztül Egyenesen mész a bicikliünkben a Duna mellett, és úgy nem érzed, hogy haladsz. Igen, ez tényleg így igaz. Itt meg úgy fölöd, mert jobbra-balra mész. Így van. Párszor elvisz a tábla szarirányba. Most tudom, hogy mit mentünk, hogy ma jövünk pár órája. Most 81 kilométernél járunk, de egyébként tényleg... És nem érzed, hogy jöttünk. 11 óra 53 van, lassan dél. Mondjuk a hőmérsékleten érezni is. Úgyhogy, szevasztok! Hello, hello! Na, de ahogy a Dávid is mondja, igazából tényleg sokkal változatosabb ez az út. Jó, 2 bosszantó rész volt benne, amikor így eltévedtünk. Lehet nyilván mi is figyelhetünk volna jobban, de mentünk ész nélkül viszont a tábla után. Látsz? Hát mentünk a kitáblán. Jaj, le lehetett volna csekkolni, nyilván, de az ember bízik a táblába. Kiírnák angolul is, ugye? Úgyhogy... Ja, úgyhogy de ettől függetlenül tényleg elég változatos ez a szakasz a Rajka-Komáromihoz képest. Nem kicsit kap. Vízbe vezet az Eurovelo 6? Ez itt nagyon kis feelinges szakasz. Ezt tudom, komolyan hozok egy fűrőruhát. Szép. Szevasztok! Szevasztok! Na gyerekek, sikeresen átjöttem a Kompal. Tajtósfalu irányába megyek, a többiek mentek tovább a déli pályaudvarra.
Én most találkozok asszonykával, más programunk van. Remélem tetszett a mai videó. Kérlek, ha igen, akkor iratkozzatok fel, hogy tetszik-e a videómat. Remélem, hogy az Eurovelo 6 folytatásán is velem tartotok. Na, jók legyetek, sziasztok!